Azt gondolom, hogy ilyenkor, hogyha a karácsony közelettével valami kis ajándékkal, szerény eszközeinkkel tudunk segíteni másoknak, hogy örömet tudunk szerezni, akkor már valami jót cselekedtünk, és ez a legfontosabb szerintem az életünkben, hogy szeretetet adjunk, meg hogyha lehet, akkor egyébként a mások vagy a saját gyerekeinkkel is megfelelő módon bánva örömet szerezzünk nekik. És éppen azért gondoltam úgy, hogy Kiskunhalason ebbe az óvodába is eljöve egy kis ajándékkal kedveskedek a gyerekeknek, nekik is vidámabb legyen az ünnep, hiszen szerintem örültek ennek a kis ajándéknak. Nagyon szeretem a gyerekeket. Kiskoromban az egyik legfőbb vágyam az volt, hogy Mikulás lehessek. Aztán ezen sokan nevettek, aztán végül később úgy alakult, hogy tényleg lehettem Mikulás, 20-as éveim elején, és én akkor ezt így nagyon élveztem, hogy ilyen mikuláskodtam. Csengő szól, csengés bongadó, kis számunkat csengős csipó nagy vidáman fut. Csengő szól, csengés bongadó, kis számunkat csengős csipó nagy vidáman fut. Szép asszonynak gurizálok, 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 a lányokra ügyelálok, Karácsony közeledik, látom, hogy gyönyörű karácsonyfájuk van, nagyon szép. Készülnek a karácsonyra, ha jól látom, és jól érdekel. Várják már az ajándékokat? Én is hoztam egy pár apróságot, szerény lehetőségeimhez képest, amennyivel tudok hozzájárulni a ünnepek öröméhez. Biztos, hogy egy logikai játéksor az biztos, hogy hasznos. Úgyhogy ezeket a logikókat ajánlottam nekem a Szabolcs, vagy esetleg ezeket. Vagy esetleg el szeretnék fogadni tőlem. Hasznos lesz. És azt mondták, hogy még a puzzle is biztos, hogy hasznos. Van benne tréfás is, meg van benne komoly is. Most mindenképpen ez is egy jó dolog. A high school-t is, akkor nézzétek meg. És ha jól tudom, akkor kártyázni is szeretnek igaz? Van benne magyar kártya, francia kártya,